Azóta már 2 videóm is volt, és meg sem köszöntem. És ti is nagyon hívtátok fel rá a figyelmem, és én is elsiklottam felette, bár ez nem teljesen igaz, mert egyszer, amikor hazajöttünk bevásárlásból, akkor láttam egy olyan kommentet, hogy grata 200 000-hez, és akkor mondtam Norinak, hogy szívem, ma nagyon ünneplünk. Hát hadd nem mondjam, hogy abból az ünneplésből nem lett semmi, viszont az biztos, hogy megemlékeztem róla, viszont ezt felétek nem jeleztem vissza, szóval így utólag is nagyon szépen köszönöm mindenkinek a 200 000 feliratkozót. Kivételesen már egy ilyen könnyebb videót terveztem, mert egész héten a Skoda szervizelésével voltam elfoglalva. Nem romlott el, csak a szokásos, a kötelező olaj, szűrők, gyertya, fékek, stb. A kötelező. A lényeg, hogy a mai videóban egy kicsit visszatekintünk 2 évvel korábbra, akkorra, amikor átléptem azt a bizonyos mérföldkövet, azt a bizonyos 100 000 feliratkozót. Kíváncsi vagyok arra, hogy vajon mennyit változtam 2 év alatt. Mi változott meg bennem, miben lettem más, és vajon miben gondolkodom másképp. Azt tudni kell, hogy nagyon nem szeretem nézni a régi videóimat. Mindig csak az aktuális videót szoktam megnézni a hibák felkeresése érdekében, és a múlt heti videót már biztos, hogy nem nézném meg újra. A lényeg, hogy ebben a videóban reagálok a 2 évvel ezelőtti 100 000 speciál köszönöm videómra. Kíváncsi vagyok, hogy akkoriban hogyan éltem meg, miket mondtam, és az is érdekes lesz, hogy hogyan mondtam. Mert szerintem akkor teljesen máshogy beszéltem. Lássuk is a videót. Pillanat. Az első másodpercekben rögtön elénk tárul a koli ajtó bezár, egyetem ajtó kinyit, egy flakon vízzel, egyetem lift. Én az öntisztulásba hiszek. Hát mégis mi mással kezdhetnék egy komoly videót, mint egy komolytalan mondattal, ez tipikén. Sziasztok! Nem is tudom, hogy kezdjek neki. Hát, köszönöm szépen a 100 000 feliratkozót először is. Sosem gondoltam volna, hogy én ezt egyedül el fogom érni. Csak a szokásos klisés duma, de ez tényleg így van. Ezért készítettem nektek egy montázs videót. Ne. Csak a montázs videót ne. Bármit, csak azt ne. Tényleg készítettem egy montázs videót? Azért, hogy megháláljam a bizalmatokat. Nem. Ácsi, nem lesz itt semmilyen montázs. Nem csalódtam magamban, helyes. Bármennyire is nem érzem azt itt legbelül, hogy valami megváltozott volna, egészen biztos vagyok abban, hogy ezek után semmi sem lesz ugyanaz. Nagyon mély és nyílt gondolatokat mondok majd el a következő percekben. Őszintén féltem, amikor közeltünk a 100 000 felé. És az a tipik almaevés. Bármennyire is hihetetlen, de ezek az apróságok amelyek folyamatosan visszatérnek a videóban, egyféle dinamikát adnak az adott videónak. Ez esetben szerintem az almaevés célja az volt, hogy amíg én beleharapok az almába, addig a néző feldolgozza azt, amit én eddig mondtam. Felemészze azt, amit mondtam. Bár nem, mintha valami nagyon bonyolult dolgot mondanék, de minden videóban vagy általában filmekben jelenik meg ez a módszer. Kell egy olyan rész, amikor a néző egy kicsit lazíthat, és felemésztheti azt, ami eddig történt. És hiába tudom, ezt a technikát ezt a módszert ma már szinte alig alkalmazom. Egészen egyszerűen megijedtem attól, hogy 100 000 feliratkozó legyen a nevem mellett. Ezért is kértelek meg titeket, hogy iratkozzatok le. És tényleg féltem. Tisztán emlékszem, hogy még ki is írtam, hogy iratkozzatok le, mert én 100 000 embert nem tudok kezelni. Nem tudok 100 000 embernek tartalmat gyártani úgy, hogy közben az egyetemet is csinálom, meg közben ugye nekem is van magánéletem. És páran le is iratkoztatok, de aztán rájöttem, hogy ez a szám előbb-utóbb úgyis visszajön. Sokan azt hitték, hogy ez csak egy olyan álszent duma volt a részemről, vagy egy aféle fordított pszichológia, viszont én tényleg úgy gondolom, és ma is ez ma sem változott, hogy ennyi embernek nem lehet megfelelni. És ennyi embernek nem lehet tartalmat gyártani, viszont legalább annyiban fejlődtem így 2 év alatt, hogy már nem is akarok. És több mint 400-an meg is tettétek. 400-al leiratkoztatok? Azta. De rájöttem, hogy ez így is, úgy is elkerülhetetlen, hisz
2 nap alatt visszajött. Nagyon Erről sokan beszéltem. értelmetlenül álltak az eset előtt, amit meg tudok érteni, de úgy terveztem, hogy ebben a videóban mindent elmondok, mindent, ami bennem van. Na szóval, miért nem szerettem volna elérni a 100 000 feliratkozót? Na miért nem szerettem volna elérni? Erre még én is kíváncsi vagyok így utólag. Bár nem vagyok rá kíváncsi, mert tudom, hogy miért nem szerettem volna. Úgy érzem, hogy nem érdemlem meg ezt a ritka és különleges dolgot, mert vele annyira sem vagyok különleges, mint a nevem mellett rendelkező szám. És pontosan ezt én mind a mai napig így gondolom. Pontosan ugyanígy gondolom. Valamint sokkal minőségibb és tartalmasabb csatornák vannak, amelyek sokkal több időt és munkát fektetnek a tartalmaikba. És alig nézik őket. Ezt pedig igazságtalannak tartom. Igen. Teljesen biztos vagyok abban, hogy a nézőim egy eléggé nagy százalékának elvárásai lesznek, vagyis most már vannak felém. Hisz beléptem egy olyan városba, aminek nagyon kevés lakója van. Azt érzem, és az akkoriban fel sem tűnt nekem, nagyon lehet érezni, hogy én ezeket a szövegeket előre megírtam, olyan, mintha bemagoltam volna, és most valami szavalóversenyen lennék. De újra, pillanat, csak visszatekerek. Újra nézzük csak meg, hogy mit mondtam. Teljesen biztos vagyok abban, hogy a nézőim egy eléggé nagy százalékának elvárásai lesznek, vagyis most már vannak felém. Hisz beléptem egy olyan városba, aminek Hallgassátok. nagyon kevés lakója van. Nem tölthetek fel ezentúl kevésbé összeszedett és... Mondom én, ez valami nagyon idegesítő. És lehet, hogy csak nekem, na ezért nem szeretem nézni a régi videóimat. Mert akkoriban lehetett bennem egy olyan érzés, hogy mindent jól csinálok, viszont egy utólag ez már nem igaz, mert látom magam, hogy mégsem. És mi van akkor, hogyha ez ma is ugyanígy van? Ez egy érdekes kérdés. tartalmatlan videókat, legalábbis van egy ilyen megfelelési kényszer bennem, amit jó lenne, hogyha el tudnék hagyni. Máig van bennem. És ezt most is így érzem, és ezt nem tudom, hogy lehetne elhagyni, vagy hogy lehetne csak úgy kikapcsolni, mint mondjuk lekapcsolni egy lámpát, viszont bármennyire is tagadnám, ez még mindig hatással van a videóimra, és ez még mindig bennem van. És ezt szerintem én nem is akarom letagadni, és nem is tudnám letagadni. Hisz a megfelelési kényszer nagyon káros tud lenni minden ponton. A következő dolog, ami számomra az egyik legszembetűnőbb, minden ponton. A következő dolog, ami számomra az egyik legszembetűnőbb, az az emberek viselkedése velem. Olyan emberek keresnek fel és jönnek oda hozzám, akikkel sosem voltam jóba. Mind a mai napig keresnek fel olyan emberek, akikkel sosem voltam jóba, pont úgy, mint ahogy ezt most is elmondtam, és ez azóta sem változott. Azt írja nekem, és van pofája azt írni, hogy szevasz, barátom. Kihangsúlyozom újra, barátom. Ugye emlékszel rám, együtt jártunk középsuliba. Látom, hogy nagyon megy a szekér, stb. És legszívesebben annyira visszaírnék, hogy ja, emlékszem. Te voltál az, aki más sem csinált, csak kinevetett, meg lenézett, és csak azon voltál, hogy hogyan lehetne nekem keresztbe tenni, miközben a szemembe meg ezt nem merted megmondani, és csak ment a nyalóka, hogyha már egy nyalóka van a képem. Sőt, nem, hogy nem voltam jóba, hanem mindig kinevettek és lenéztek. De ma már azt hiszik, hogy nyalóka vagyok, és nyalni kell nekem. Persze ezek után sem kérek a nyalókákból, és hagyjon engem minden olyan ember, aki akár csak egyszer is, de lerántotta arról a bizonyos létráról, miközben én épp felfelé másztam. Ez egy nagyon jó metafora volt. Lerántotta arról a bizonyos létráról, miközben én felfelé másztam. Ez 2 év után is aktuális. Minden ilyen ember bassza meg. Nagyon adom. Következő dolog pedig csak nektek szól. Amúgy tényleg ezt gondolom, és ez azóta sem változott. Pontosan. Kérek szépen mindenkit, hogy ne nézzetek rá másképp, nem vagyok se több, sem kevesebb a nevem mellett lévő összegtől. Igenis kezeljetek úgy, mint mindenki mást. Mert hiányoznak azok a régi pillanatok, amikor senki sem vett észre, és senki sem akart velem barátkozni, vagy egy jót beszélgetni, vagy akár egy jót nevetni. Igen, pontosan emlékszem, hogy itt miről beszéltem, és nálam senki sem tudja jobban, hogy tényleg mennyi akadályt kellett leküzdenem csak azért, hogy
hogy le tudjak ülni egy kamera elé, és én videózni tudjak, és tudjam tartani azt a szintet, amit én elterveztem. Nevetni. 100 szónak is egy a vége, szóval ugyanolyan ember vagyok, mint mindenki más. Azzal a különbséggel, hogy nekem van egy rendszeresen nyilvánosságra kerülő hobbim. Ez 5 éve nem változott, és ez ezek után sem fog, hogyha rajtam múlik. Láttam és látok videósokat, akiket egy idő után teljesen elvisz a pénzszaga, és... Na ez érdekel. Ez még mindig aktuális. Elveszítik a hitelességüket. Olyan jó, hogy nem az elsők között voltam, akik ebbe a körbe léptek. Így legalább az ő példájukat látva, tudom, mit kell máshogy csinálom ahhoz, hogy ez ne legyen így. Továbbra sem felejtem el azt, hogy én honnan jöttem, és hogy bemutassam azokat az értékeket, amelyek a legfontosabbak ebben a csodás világban. Nagyon szeretném azt... A világ az tényleg csodás, és ezt azóta sem gondolom másképp, viszont a hitelesség kedvéért azt hozzá kell tennem, és legalább most választ adok a logóm miértjére. A pillangó az, ami szép a világban. Ezért is a logómon színes a pillangó. Viszont a pillangó is csak egy olyan virágra száll rá, ami abból a földből nőtt ki, ahol 100 éve még tankok jártak, és 100 éve még kevesebb, mint 100 éve is még emberek harcoltak. Szeretném azt, hogy ez a csatorna mindvégig hiteles maradna, és tükrözne engem. És ha bárki észreveszi azt, hogy nem ez irányba megyek el, akkor azonnal, de azonnal szóljatok nekem. Igenis tudjátok elmondani a gondolataitokat, nagyon fontos az, hogy őszintén tudjátok elmondani a gondolataitokat nekem. És erre ott van a komment szekció, szóval tessék nyugodtan bátran használni. És most olyan voltam, mint egy tanár. Szeretném azt is, hogy a pozitív kommentek mellett azok az emberek is megszólaljanak, akik negatív véleménnyel vannak rólam. Mert lehet, hogy olyan dologgal állítotok szembe, aminek megoldása után én csak fejlődhetek. Igen, pontosan, és érdekes, hogy azóta sem változott e tekintetben olyan nagyon sokat a véleményem, pedig azért 2 év alatt elég sokat fejlődik az ember, nem is a fejlődés szót használnám rá, hanem inkább változik. 2 év alatt nagyon sokat változik az ember, és ebben is egyetértek a 2 évvel ezelőtti önmagammal, hogyha bármiben változnék, akkor nyugodtan szóljatok és írjátok le azt a kommentekben, vagy e-mailben, de minden mellett én igyekszem az maradni, aki akkor voltam, amikor én ezt az egészet elkezdtem, még akkor is, hogyha tudom, hogy pontosan sosem lehetek már ugyanaz. Tőlem ez volt a 100 000 feliratkozós speciál videó. Fontosabbnak tartottam elmondani a gondolataimat, mint összevágni egy montást, vagy lekamúzni a csillagokat is az égről. Szóval... Elég sokan lekamúzzák mind a mai napig a csillagokat az égről. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok velem, tartsátok meg szokásaitokat, nézzetek továbbra is Paxel videókat. Puszi nektek kincseim, és sziasztok! A puszi nektek kincseim. Megosztóak a vélemények a puszi nektek kincseim elhagyásáról, és hogyha máskor nem, akkor legalább most kérjünk ki erre a kérésre, azt tudni kell, hogy nekem ez abszolút nem hiányzik. Mert aki nem ismer engem, vagy nem ismeri ezt a szokásomat, az abszolút komolytalannak bélyegez engem, amikor meghallja ezt a kiköszönést. Pontosan tudtam, hogy én ezt a kiköszönést egy idő után el fogom hagyni, és erre szerintem nagyon sokan tudjátok, hogy 2021 májusában jött el a megfelelő pillanat. Köszönöm szépen újra, hogy ennyien kíváncsiak vagytok a gondolataimra, és ez nekem nagyon jól esik. És sosem voltam az ember, akire felfigyeltek, vagy akit meghallgattak, és ez nekem nagyon jól esik, hogy én ezt átélhetem, megélhetem, és beleszagolhatok ebbe az érzésbe. Köszönöm szépen a visszajelzéséteket, a véleményeteket, és azért is mondom ezt el, és azért is köszönöm meg inkább mindezt egy külön videóban, mert nem szeretnék erről egy teljesen más témájú videóban beszélni. Még egyszer is utoljára köszönök mindent, és attól, mert nem köszönök be minden egyes videóm elején, attól még azt tudnotok kell, hogy nagyon tisztellek, és nagyon hálás vagyok nektek nézőknek. Most viszont akkor sziasztok!